Szevasztok, jó reggelt! Újabb év, újabb videó. 2022. március 27-ét írunk, és eljött az az idő most már így, ahogy fölnézünk az égre szépen, hogy elindulhat a motorozás. Úgyhogy mai napra is úgy döntöttünk, hogy elindulunk egy picit Románia fele, az első útunkra. 8-an fogunk menni 6 motorral, ha minden igaz, és bocsánat, 5 motorral, és cél a Bigéri vízesés, olyan 240-50 kilométer, ott még egy kicsit karikázunk, visszaérünk, és ez olyan 600 kilométeres körnek kell, hogy legyen, körülbelül. Innentől fogva most azért annyira nagy meleg nincsen, mert még jelen pillanatban olyan 6-7 fok van, de már a 17-20 fokos hőmérsékletet jósolnak, tegnap is nagyon csodálatos idő volt. Úgyhogy belevágunk az idei évbe, sok túránk lesz, sokat tervezünk, amit motorozásra fogunk tölteni időt. Nézzük, hogy milyen lesz ez a mai nap. Gyertek velem! Itt viszont teljes mértékben az derült ki, mikor a videó fölvételeket végignéztem, amire nem is gondoltam még ezeknél a képkockáknál, hogy a hangminőségem az teljesen értékelhetetlen lesz. Innentől fogva viszont narrátorként fogok rábeszélni teljes mértékben a videóra. Ilyet még viszont nem csináltam, bízok benne, hogy ez is működni fog. A határátlépés után, ami teljes mértékben zökkenőmentes volt, elkérték a papíronkat, már gurultunk is tovább, nem volt 5 perc az egész procedúra. Utána pedig a 6-os úton irány egyenesen Temesvár. Mikor átverekedtük magunkat a nagyvárosi forgatagon, elindultunk szépen az 59-esen lefele, majd rátértünk az 57-es útra, ahonnan már látszottak az Aninei hegység dombjai, hegyei. – 200 km után viszont egy pici pihenő is belefért egy kis tankolással, egy kis nasival. Az Oravica bányai tankolás után viszont ráfordultunk az 57B útra, amin a Bigéri vízesés is található. Itt azért egy picit elszomorító látvány fogadott. Az út mellett lévő patakok az teli szeméttel. Remélem azért ez változni fog picit az idők során. Viszont ahogy beljebb haladtunk, jöttek elő a kanyarok, kezdett az út egy kicsit élvezhetővé válni. Az út minőség erre is teljesen vállalható volt. Amire oda kellett figyelni egy kicsit, mert poros, koszos volt az út. És ami még a felületet beborította, az a vastagon a téli sózásnak a nyomai, az végig látszott az egész szakaszon. Majdnem a vízeséshez értünk, mikor a GPS 7 km-t mutatott még a célig, és rátaláltunk erre a kis vízesésre az út mellett. Majd érkezés a Bigéri vízeséshez. Pici kis helyzetjelentés, megérkeztünk a Bigéri vízeséshez, és át kell sétálni, itt volt előtte egy parkoló, és innen egy pár száz méterre van a vízesésnek a bejárata, és plusz az útról látszik a főattrakció, úgyhogy nézzük meg. És
És akkor a vízesés, közelítsük meg. Van itt egy kis lépcső lefele. Múltkor olvastam, hogy ennek valami darabja leszakadt. Aha, ott a végéből valószínű. Szép volt, jó volt a vízesés, de azért nem egész pompájába tündökölt, mióta leszakadt belőle az a nagy darab. Ezután motorra ültünk, és elindultunk hazafele. Visszafele is az 57B-n elindultunk, amerről jöttünk, és egy kereszteződésben rátértünk az 58-asra, Resicabánya felé. Itt viszont nem semmi látvány fogadott minket. A hegyoldalak végtelen végig több kilométer hosszan leégve. Mindenütt a füst, és még most is volt olyan hely, ahol égett az erdő jelen pillanatban is. Helyzet a következő. Resicabányán megálltunk, és van itt egy ilyen vonatmúzeum. Ezt egy kicsit megnézegetjük, azt utána szerintem tűzünk hazafele. Az időjárás nagyon jó, úgyhogy, de a vonatok itt a hátam mögött tök jól néznek ki. Majd beértünk Lugosra, és innen következett egy kis autópálya szakasz. Mire a határra értünk, a nap is egy kicsit vesztött az erejéből, és erőteljesen kezdte elhagyni a horizontot. Visszafelé se volt semmi gond a határon, a nagy kamionsort leszámítva, könnyű átlépés volt a határon.
visszahűlt idő ellenére, ami már megint olyan 10 fok körül volt, a naplemente azért kárpótolta a látványt. És meg is volt az idei évi első gurulásunk. Lehet szétnyomta a fejemet a kámsa. Véget ért a mai napunk. 528 kilométert tekertünk bele a gépekbe. Az idő szenzációs volt, semmi problémánk nem volt. Jó volt a társaság, jól éreztük magunkat, úgyhogy a vízesést megnéztük. Jót motoroztunk, úgyhogy az idei első motorozásunk, én úgy gondolom, hogy jól zárult, úgyhogy folytassuk így az idei évet. Ha tetszett a videó, kérlek iratkozz föl, lájkold a videót, esetleg még ha van kedved, meg is oszthatod. Úgyhogy következő epizód, a következő motoros túrával folytatjuk. Szevasztok!